Maxima Heavy, a professzionális kamionmosó szerek és eszközök szakértő forgalmazója. Akár kézi, akár gépi mosásról van szó, nálunk mindent megtalál, ami a flottájának kell. Hatékony érintésmentes előmosók, kíméletlen rovaroldók, savas tisztítók és prémium ponymamosók egy helyen. Nincs túl makacs szennyeződés és nincs túl nagy jármű. Mindenfajta teherautóra van kész megoldásunk, az állatszállítóktól kezdve a nehéz billencseken át, egészen a földmunkagépekig. Spóroljon időt és energiát a legújabb technológiával. Maxima Heavy. Csúcsminőség a tisztításban. Növelje a takarítás hatékonyságát és spóroljon időt a M-Maxima szakértője által összeállított kedvezményes árutermékcsomagokkal.